Sziasztok gyerekek! A szakítások korát éljük. Amint megjelenik egy hír a bulvár sajtóban, hogy X és Y celebritás egy párt alkotnak, az ember már várja szinte a következő hírt, hogy egy 6 hónappal ezelőtti egy párrá vált, vagy egy párt alkotó pár, ugye most meg bejelenti, hogy szétváltak útjaik. Egyre rövidebb a kapcsolat, egyre kevesebb a tolerancia, senki nem tudja elviselni, hogy a másik túl sok energiát fordít magára, és keveset a párkapcsolatra, mennek a viták, a húzockodások, és előbb-utóbb szakítása vége. Na de mi a helyzet a hosszú kapcsolatoknál? Mi van akkor, hogyha 20 év után egy házasság felbomlik? Ekkor szokta mindenki csóválni a fejét, hogy álompár volt, meg hát kívülről olyan szépnek néztek ki, és hát mégis szakítottak, és egy érdekes egyoldalúságra hívta föl a figyelmemet valaki, egy hölgy levélíróm, hogy amikor szakítás történik, mindig az elköszönő, az elmenő fél a hibás. Mindenki azt sajnálja, akit elhagytak, hogy szegényt elhagyták, és ugye mindenki azt mondja, hogy az a csúnya, az a rossz, az a hibás, aki elment. Na de hát gondoljunk bele egy kicsit csak a dolgok lényegébe, gyerekek. Ez először is egy nagyon egyoldalú megközelítése a dolgoknak. Én úgy látom, hogy senki sem hibás, hogyha egy kapcsolat megszakad, mert ha egy kapcsolat megszakad, akkor abban mind a ketten hibásak, és ha mind a kettő hibás, az egyenértékű azzal, hogy senki sem hibás. Két ember között mindig kettőn áll a vásár. Na de, ha belegondolunk annak a helyzetébe, aki elhagyja a másikat, akkor nagyon jól tudjuk, hogy senki sem önmaga ellensége. Abban a kapcsolatban, ahol az ember megfelelő mennyiséget kap, annak a kapcsolatnak nincs vége. Mindig annak a kapcsolatnak van vége, ahol valamilyen egyensúlytalanság állt fönn. Ahol az egyik fél többet adott, és a másik kevesebbet, az egyik többet kapott, és a másik kevesebbet kapott. És minden egyensúlytalanság törvényszerűen felszámolja önmagát. Éppen ezért, ha egy kapcsolat megszakad, és az egyik ki akar lépni belőle, és a másik ragaszkodik hozzá, akkor mindig az ragaszkodik, aki a kapcsolat haszonélvezője volt, és mindig az akar kimenni belőle, aki annak a kapcsolatnak a vesztese volt. Lehet rá mondani, hogy csúnya, mert elhagyta a másikat, de nem hagyta volna el, hogyha ő annak a kapcsolatnak nem a vesztese lett volna, hanem egyenértékű és egyenlő fele. Tehát jól gondoljuk át, sajnálhatunk valakit, akit elhagytak, természetesen a barátunk vagy barátnőnk vigasztaljuk meg, és mondjuk azt neki, hogy majd találsz te jobbat is, de azért valahol azt is gondoljuk át, hogy ne ítélkezzünk a felett, aki kilép egy kapcsolatból, mert ok nélkül ezt senki sem teszi. Sziasztok gyerekek, hello!